Szűnni nem akaró béka brekegés fogadja stábunkat a Szabadhegyi hármastónál. Ebben az állóvízben számos élőlény érzi magát otthonosan, ezeken a képeken is kiválóan látszik. A kiskacsáktól kezdve a különböző madárfajokon át, a halakon keresztül egészen a teknősökig, akik ebben a csodás időben a parton töltik idejüket és napoznak. Az már más kérdés, hogy hogy kerültek ezek a páncélosok a Szabadhegyi tóba. Ezek ékszerteknősök. Ugye erről a fajról tudni érdemes, hogy ők képesek túlélni elég sok mindent. Ugye részben azért, mert mindenevők, ami azt jelenti, hogy mind állati, mind növényi eredetű táplálékot is elfogadnak, és mivel ezek felnőttek, ők inkább növényi táplálékon élnek, amit relatíve könnyű egy ilyen kínárral beszőtt tóba találni, akár az életük végéig is képesek ezekben a tavakban elérdegélni. Ez olyan 40 évet jelent. Főleg régebben kifejezetten kedvelt házi kedvencek voltak, amiket általában ilyen pár centiméteres korban adtak el állatkereskedésekbe, viszont a gazdák évek során meglepődtek, hogy ezek az állatok milyen nagyra is képesek nőni. Szóval egy ilyen teknős, egy ilyen 20-30 cm-es páncélhozt is elér, és sajnos kinövi az akváriumát, és ilyenkor sajnos vannak olyan emberek, akiknek eszébe jut, hogy a legegyszerűbb mód, hogy megszabaduljanak tőle, hogy kiviszik és elengedik valahol. A futópálya körül öleli a tavat, sokan választják időtöltésnek ezen a környéken a sétát vagy a futást. Nem is csoda, szinte olyan érzése lehet az embernek, mintha az állatkertben róná a köröket. Én mondjuk itt is lakom. És mit szól hozzá, hogy ilyen élővilág van itt a tóban? Szép. Főleg mikor tavasszal, akkor a tavasszal voltak sirályok. Vagy de gyönyörűek voltak. És most miket lehet felfedezni, vagy mi az, amit látnak mindnapi sportolás hát közben? A kacsák, meg ezek, nem tudom másiknak a mi a neve, azok meg ilyen szépen most rendben is van téve. Igen. Úgyhogy jó itt sétálni. Egy biztos, a környék, a tó és a benne rejlő élővilág látványa kellemes kikapcsolódási lehetőséget kínál a pihenni vágyók számára itt Szabadhegy szívében.